Üdvözlünk mindenkit! Egy újabb, izgalmas nemzetközi túra fogja kezdetét venni hamarosan. Méghozzá a Magas-Tátrában található Csorba-tó melletti fátyolvízeséshez. Embertelen körülmények között szakadunk felfele, távol a civilizációtól, a távolban pedig már felsejlenek a Magas-Tátra büszke csúcsai. Ott sejlenek fel. A látvány egyre csak fokozódik, ahogy közeledünk célpontunk felé. Gyönyörű hegyek. Most már határozottan emlékeztet a vadregényes, érintetlen civilizációra ez a táj. Nézzük meg a hegyet közelebbről. Hatalmas hegy. Komoly dilemma elé kerültünk ennél a válaszútnál. Vajon arra kell tovább menni? Vagy a jelzett turistaúton? Nem tudhatjuk, de megreszkírozzuk az egyiket. Azt nem mondhatjuk, hogy kötetlen hangulatban zajlik a túrázás. Vadregényes tájon verekedjük fel magunkat, sűrű fenyves erdőben. A helyi vadvilág. Ott oson a fán. Hamisítatlan, őserdei, magas hegységi táj ez. Vessünk hát egy pillantást itt a kidőlt, mohos fákra. A természet bámulatos szépségének megfigyelése zajlik a megfáradt túrázók részéről jelenleg. Gyönyörű tátrai sziklaormok kandikáltak ki a sűrű erdő közepéből, melyben eddig baktattunk. Baktassunk hát. Tovább! Bámulatos. Egyszerűen bámulatos. Úgyhogy bámuljuk is, miközben haladunk tovább. Útközben a vakmerő bátorsággal libegődő embereket is megpillantottuk, akik egy másik csúcs irányában libegnek. De mi viszont megyünk tovább. Újfent egy kis hegy. Egyre jobban közel kerülünk a hatalmas hegyvidék hasadékához. Egyszer csak gyanús hangokra lettünk figyelmesek. Nézzük csak meg, mi ez. Bizony egy patak csörgedezik itt. Mondhatni csobog? Menjünk át tovább. Hősies emelkedésünk közepette visszatekintve a kilátásra feltáró szemünk előtt az Alacsony-Tátra is a messzeségben. Mi azonban folytatjuk utunkat a Magas-Tátrában. A göcsörtös fenyvesek által szabdalt ösvényen bandukolva újfent megpillantottuk a felvonót a szomszéd hegygerincen. Bizony vonódik ott fel a sok jó ember. Ott vonódnak. Érte most pont áll az egész, de majd biztos fognak vonódni tovább. Menjünk hát tovább. Erre. Lavina terén elég rosszul állnánk, hogyha lenne hó. Szerencsénk azonban nincs. Ebbe az irányba fogunk most tovább menni. Egyre jobban feltárul előttünk ez a hatalmas hegylánc. Gyönyörű. Rendkívül nehezen tudunk csak előre haladni, hiszen a bámulatos szépségű táj újra meg újra megállásra és a természet megcsodálására késztet minket. Bámulatos ennek a zuhatagnak a zubogása. Gyönyörű a táj, megint. Az Alacsony-Tátra egyre alacsonyabbnak tűnik.
Az ott az egyik teteje. Most pedig menjünk tovább. Keressünk további csobogós helyeket. Vajon vannak még? Végül találtunk egy egész érdekes, kicsit nagyobb vízesést is. Tekintsük hát meg. Íme a legnagyobb csobogás, amit csak láthattunk. Ott csobog közelről. És bizony a távolban ott húzódik meg az Alacsony-Tátra. Ereszkedjünk hát vissza. Visszafele ereszkedünk már a rendkívül impozáns vízeséstől, és ebben a helyzetben egy különösen extrém látványra lettünk figyelmesek. Ezen a hatalmas hegyoldalon szembe elvetemült hegymászók kaptatnak fel. Mégis mit ér ez az ilyen? Még napszállt előtt szerencsésen leereszkedtünk a hegyről. Csodáljuk meg itt a lemenő napsugaraiban fürdőző csúcsot. A túra végeztével még nem volt kedvünk egyből Menguszfalván található szállásunk felé venni az irányt, ezért még egy rövid ideig gyönyörködtünk a naplementében fürdőző Csorbatóban. A romló fényviszonyok nem csorbították a tó szépségét, így elégedetten indultunk szállásunk felé. Újabb nap vírat ránk. Itt vagyunk meglehetősen retro, tehát 30 éven belül fel nem újított szállásunkon. Takaros, rendkívül tágasnak mondható. Most azonban nézzük meg, milyen kilátás tárul elénk az ablakon kitekintve. Hoppá! A messzeségben bizony, a nem is annyira messzeségben, hatalmas hegyláncok bukkannak fel. Ezek bizony nem más, mint a Magas-Tátra különböző, büszkébbnél büszkébb csúcsai. Induljunk hát egy újabb felfedező útra. Végül úgy alakult, hogy ezt a napot is csobogással kezdjük. Nézzük hát meg! Tovább folytatjuk utunkat. Átvágunk ezen a fahídon. Miközben a hegyi patakok csobognak talpaink alatt. Eddig abban a tudatban túráztam itt felfele a Magas-Tátrában, hogy Szlovákiában vagyunk, de ennek a táblának a tanúsága szerint már Spanyolországba tévedtünk. Olá! Sokkal járhatóbb a mai ösvényünk egyébként. A kilátás pedig hasonlóan impozáns. Na de mi lesz a mai célpontunk? Titkos célpontunk felé túrázásunk közben bizony vízesésre bukkantunk. A víz átbukik utunk alatt, és belemegy ebbe a még nagyobb vízbe. Ez bizony a Poprád vízesés. Itt a Magas-Tátrában. Ott van. Kérjük, hagyjátok figyelmen kívül a húzódó egyéneket. Rövid időre most embermentes a vízesés. Nézzük meg, háborítatlan valójában. Hajtűkanyarok szabdalják utunkat. Kitartó emelkedésünk jutalma, mint általában, az impozáns kilátás. A hegyek továbbra sem maradnak el. Ezt nézzük meg. Nem semmi.
De mi szakadatlanul folytatjuk tovább a túránkat. Nem emlékszem most pontosan, hogy mennyit sikerült ezekből megörökíteni, de így titkos célpontunk felé való túrázásunk közben érdemes számot vetnünk arról, hogy mennyi vadvilágot sikerült megfigyelnünk eddig túránk során. Nos. Láttunk már mókust, őzet, rókát, gólyát, bögyöt, és még sok mást. Már csak a medve és a farkas hiányzik a listáról, azonban azt hiszem nem is baj, hogyha továbbra is hiányozni fognak. Továbbra is szabdalják a hegyek utunkat, azonban még több van most. Ott még hóborítás is megfigyelhető. További hófötte csúcsok tárultak fel szemünk előtt. Nézzük csak. Ott vannak. A látvány tovább fokozódik minden egyes megtett lépéssel. Íme. Ott fokozódik a látvány. Itt bizony kibukkanunk az erdőből. Hatalmas hegyek, és célpontunk a Poprádi tó. Megérkeztünk hát a fantasztikus szépségű Poprádi tóhoz. Hatalmas bércekkel szabdalt, rendkívül tiszta vízű víz. Ideje ennünk. Ettünk. Nem állunk jól a látvánnyal való betelésben, mivel ez a páratlan természeti szépség egyszerűen lélegzetelállító. Ott szemben pedig, azon a kanyargós kőszóráson emberek kapaszkodnak fel erre a hatalmas hegyre. Bizony ott fognak felkapaszkodni egészen a hegy tetejéig, aztán valahol átvágnak majd a hegylánc túloldalára. Mi azonban nem arra megyünk most, hanem visszafele a Csorba-tó melletti parkolóhoz. Észrevettük, hogy itt csobogás táplálja a tavat. Ott szemben pedig még jobban láthatóak már az elvetemült hegymászók, amint küzdenek a magaslatokkal. Mi viszont abba a irányba fogunk most visszamenni. Úgyhogy induljunk is. Csörgedezés és csapogás. Minden bizonnyal ez a vízfolyás táplálja az imént látott tavat. Abban az irányban. Itt további táplálás látható valamennyivel intenzívebb csapogás keretében. A látvány intenzitása pedig továbbra is párját ritkító. Nem semmi. Úgy tűnik, erre a természetvédelmi területre tilos a belépés. Sikerült lemerészkednünk ide a parthoz. Érdemes megfigyelni a kristálytiszta víztükröt. És persze a hatalmas hegybérceket, a túloldalt. Az imént még ott étkeztünk. És itt vannak ezek a hatalmas bércek. Érdemes megfigyelni a tó élővilágát is. Itt egy jól megtermett halat láthatunk. Utunkat most pedig folytatjuk vissza a híres Csorba-tói parkolóba, ezen az ösvényen. Az előbb láthattuk, hogy hol táplálják patakok a tavat. Most azonban azt is megfigyelhetjük,
hogy hol folyik ki tovább a patak a tóból. Nézzük meg! Itt van tehát a tó, és ha erre eltekintünk, itt folyik ki belőle a víz. Arra tovább. A Poprádi tó szemkápráztatóan tiszta habjain megcsillanó napfényben gyönyörködve érdemes kicsit jobban is megismerkednünk annak történetével. A Poprádi tó egy glaciális eredetű tó, gyakorlatilag egy tengerszem. Az 5. legnagyobb tátrai tó, mintegy 17 méteres átlagmélységgel. Érdemes tudnunk, hogy sem közigazgatásilag, sem földrajzilag nincs köze Poprádhoz, az abból kifolyó patak ugyanakkor tény, hogy eljut a településig. Még egyszer azért vettek egy pillantást azokra a hatalmas bércekre, de most már tényleg indulunk vissza. Aki arra számított, hogy túránk befejeztével kalandjaink véget is értek, annak csalódást kell okozzak. Ugyanis itt vagyunk a Csorbató közepén egy csorbnakban. Itt csorbakázunk. Nézzük meg a kilátást. Végül ezzel a csorbálatos tájjal búcsúzunk kedves nézőinktől.